Sziasztok, vissza ebben a videóban. Most játszani fogunk a Virtual Slime játékkal. Már csináltam egy jó pár slime-ot, de nincs elég pénzem ahhoz, hogy jobbat csinálok. Na mindegy, akkor itt is van egy csomó. Amúgy ez a én kedvencem, ezzel kezdem. Ez nagyon jó. Ajánlom nektek is ezt a játékot. Ezért neve egy Virtual Slime. Mindenkinek ajánlom, nagyon jó anti-stressz játék. És most erre a videóhoz, hogy megkaptam a 280 feliratkozót, csinálni fogunk egy slime-ot. Gyerünk! Jó, akkor ezzel. Csinálok egy piros színűt. Na mindegy. Piros színűt, de mi? Jó, ilyen. Legyen így fekete. Most zöld. Rakjuk bele a feketét, rakjuk bele a zöldet, és kész. Rakjon ki a nézőket. Ez átlátszó legyen. Jó. Rakjuk bele néhányt. És kész is van a slime-unk. Remélem ez tetszett ez a videó. Majd a másik part 2-ben látnak titeket.